Tudtad, hogy minden apró tünet, például az alvászavar, vagy a fejfájás, az emésztési problémák, a hangulatingadozások, a bőrreváltozások, vagy az immunrendszer gyengesége is a szervezetünk segélykiáltása és jelzése, hogy valami nincs rendben, valahol megbomlott már az egyensúly. És hogyha ezt nem állítjuk helyre, akkor ebből kialakulhatnak a betegségek. Az emberi testen van 12 fő energiapálya, úgynevezett meridián, és ezekhez számtalan meridián pont csatlakozik. Hogyha a szervezetben valami probléma van, akkor ezeket a pontokat különböző módszerekkel késztetik a helyes működésre, a helyes működés visszaállítására. Ahhoz, hogy egy gyors és biztos diagnózist fel tudjunk állítani, ahhoz segítségünkre van egy elektronikus mérőműszer, ez a meridián diagnosztikai műszer, aminek a segítségével néhány perc alatt pontosan felállítható az ember meridián térképe. Ez a mérés gyors és fájdalommentes. A kedves páciens leül, semmi kellemetlenséget vagy fájdalmat nem érez. A vizsgálatot végző személy a 12 meridián kezdő és végpontjához, amik tulajdonképpen a kéz és a lábkörmök körömágy szegleténél találhatóak, ilyen kis vattacsomókat érint, és pillanatok alatt, rövid időn belül a számítógép képernyőjén megjelenik a meridián mérés eredménye. Ezek ilyen táblázatok és diagramok, amiket értelmezve javaslatot kap a kedves páciens a gyenge pontok erősítésére és a betegségek megelőzésére, vagy ha már kialakult betegség, akkor azoknak a terápiás kezelésére. Miért van neked erre szükség, vagy miért előnyös ez neked? Hosszú távon mindenképpen hatalmas előnye, hogy tisztában leszel a saját szervezeted állapotával. Tisztában leszel azzal, hogy hol van már egyensúlyvesztés a szervezetedben, mert ez bizony később betegséghez fog vezetni. És a harmonikus működés visszaállítható, gyógyszer nélkül, szelíd módszerekkel, amire terápiás ajánlást és javaslatot is tudok adni. Ugye te sem szeretnél orvoshoz menni, és ugye te is szeretnél egészséges maradni. Ha igen, kérj időpontot egy állapotfelmérésre. A 0670 606 20 25-ös telefonszámon várom a hívásodat.